most a színpadra rá van teljesen eresztve, és így aztán árnyékba tudnak most a tornászok, aerobikusok dolgozni. De pillanatok alatt szinkron motorok vannak azokban az oldalsó oszlopokban, és tudják fölnyomni magasra 8 méterre. Ez azért volt fontos, Fekete Péter igazgató, mondtam, kiváló szakember, Budapest elvitte, valószínűleg a Cirkusz Varieté nagy bajban van, ha már őt hívták oda igazgatónak. A Cirkusz Varieté igazgatójaként hazajött, vagy hát Szarvason tárgyalásokat folytatott, még a pénzt is adta nagy részt. Olyan erős napellenző tartó szerkezetet, oszlopokat csináltak. Látják, erősen ki van melegítve, hogy a Cirkusz Varieté légtornászai, artistái az idén már 3-szor voltak. Tehát ez nem egy egyszerű esővédő, ez egy nagyon erős szerkezet, amin az esővédő is ki van feszítve, és a Cirkusz Varieté tud jönni. És jövőre valószínűleg jönnek majd 5-6-szor is, mert nem véletlenül szálltak ebbe bele. Tehát ez is a menekülésük egy útvonala, hogy végre valahol legyenek előadásaink, amiből pénzük lesz. Fekete Péter nagyon erősen csinálja. Tehát északi bástya, étterem, kávézó. Déli bástya, a színészekre költöző, színi kellékek raktárhelyisége, és az 1100 fős nézőtér. Lehet, hogy említettem Szegedet, nem tudom, mert most meg vagyok havarodni. Hát ez is egy olyan hihetetlen mond, hogy Szegednél nagyobb a forgalmunk. De hát Szegeden 2-3 előadás van egy héten. Nálunk csak 2-3 előadás az, ami ingyen előadás. A többi egyen, és egyfolytában minden nap előadás. Június 15-től augusztus végéig 2,5 hónapot. Minden nap előadás. Minden délelőtt, ahogy jöttem 10-kor, 11-kor, már a kamion itt volt, pakolták az előző napi díszletet, vagy pedig fordítva, az egyik hozta, lepakolták, és az az üres kamion vitte az előző napra. Tehát egyfolytában délelőtt azt láttam, hogy a díszleteket minden nap másik előadás. Ebből egy volt a kis tünemelő, vagy egy kis könnyebbség, hogy az esőnapok, az ingyen előadások, egy héten 3-szor, és akkor az vers, próza, az valami egyszerű dolog volt. Az az egyszerű dolog egyszer az volt, hogy a mai napig várom, hogy nem jöttem. Eperjes Károlynak volt egy 1 órás műsora, nem jöttem, hát persze 2,5 órás tomboló siker volt. 2,5 óra. Eperjes nem lehetett lelőni. Volt benne politika, vers, vicc, minden volt. Szuper volt. 200-an nézték. 200-an. Hát csak olyan becsült értékek. Ha már úgy látjuk, hogy alig van 1-2 hely, akkor valószínűleg már majdnem 1000 vannak. És akkor iskoláknak tanérnyitó, tanérzáró, tehát mindenre használjuk. Most például már vége volt a színházi évadnak, és Szilva nap volt 2 héttel ezelőtt, és ki volt itt? Pataki Gyűrek, az Edda volt. Őrültelen volt. Tele volt a színpad. A hídon 250-en voltak legalább. 1-2 sónak, én is itt voltam, lányai rábeszéltek, apa nem vagy fáradt vagy, majd alszol, itt horgonyzok, szüvedén. És akkor is voltam, horgonyom. Egy óra munka költjük, vagy másfél, 2 óra, 3 óra, már jobbára. Tehát Szarvas kulturális életében ez a vízi színpad bombaként robbant. És mondom, ahhoz képest, hogy belebukunk, meg ha semmiben ebbe belebukunk, ahhoz képest Magyarország vezető színpada lett, tehát ég és föld, pont az ellenkezője történt. Monte Cristo grófját egyszer se láttam, mert itt egy nagy hőlégballont fújtak fel a szünetbe, egy 3000 légköbméteres, most legutóbb 2000 légköbméteres volt, egy terepjáró tartotta 40 méteres kötélen. A másik